a régi atomerőműnek is az épülete, tehát itt jobbra ezt látjuk, előttünk pedig látjuk most a katedrálisnak a tornyát, és látjuk ugye a városnak a tornyait is. Igen, ez elég érdekesen néz ki, hogy a régi patináns épületre, amit volt a kikötőben, ráépítették ezt a borzalmat, már bocsánat. Igen. Igen, tényleg olyan. Nem baj, ezt legalább látjuk. Ja, hát igaz, itt még én sem hallom. Talán az a legjobb szóra, az előbb mondott az úr, hogy ez itt olyan érdekes, mert mondta, hogy ez nem a legszebb része, Amsterdam is így néz ki, amikor beérkezünk, hogy ugye a malomépületektől elkezdve a minden egyéb, és hát itt tényleg teljesen közel vagyunk ezekhez a csatorna rendszerekhez. Rengeteg van, nem csak egy, nagyon-nagyon sok ilyen csatorna rendszer van, ami ugye a városból elindul kifelé, meg itt ez a gigantikus, hatalmas nagy építkezés, ott is körbeásták azt a régi épületet, hogy megmarad-e vagy sem, majd kiderül, hogyha erre jövünk egy pár év múlva, vagy abból is kinő majd egy ilyen high-tech borszak.